Hol a keresztapu, Bius? Keresztapu? Hogy hívják a keresztaput? Zoli! Kiabálsz neki? Mondd a keresztapunak, hogy boldog születésnapot. Mondd neki. Mondd, hogy boldog születésnapot. Boldog születésnapot. Kiabálj neki, hogy Zoli! Hangosabban, mert nem hallja. Még hangosabban. Mondd neki, hogy boldog, boldog, boldog születésnapot. Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napod. Na, kiabálsz még egyet? Hangosabban. Hangosabban. Úgy. Integess is neki. Pápá. Küldjél puszit. Még egyet. Akkor mondd még egyszer, hogy boldog születésnapot. Boldog születésnapot. Mondjad, Bius. Na, pápá, nincs neki. Mondd neki, szia. Szia, Zoli, mondd neki. Mondd neki, hogy csá. Szevasz, Zoli. Na, még egyszer? Kiabálj neki egy hangosat.